Egy kocsmában ugrott először egymásnak a két férfi, egyikőjük lefejelte a másikat, akinek eltört az orra, az áldozat viszont nem hagyta annyiban a támadást, még aznap este a testvérével a másik férfi házához mentek, ahol kiabálni kezdtek, majd egy bottal rontottak az utcára kilépő támadóra. A szekszárdi járásbíróság bűnösnek mondta ki a vádlottat, felfegyverkezve elkövetett garázdaság büntetében és súlyos testisértés büntetének kísérletében is. A másik vádlott az ügyben még nem került bíróság elé, vele szemben az eljárás továbbra is folyamatban van. A vádlottat a bíróság közérdekű munkára ítélte. A bíró súlyosbító körülményként értékelte, hogy a férfi egy bottal támadt rá az őt korábban lefejelő áldozatra, az ügyben viszont mindkét férfi vádlott lett. Mindketten olyan magatartást tanúsítottak, amely szemben áll a közösségi normákkal, az utcán hangosan kiabáltak, verekedtek, ezáltal mindketten megvalósították a felfegyverkezve elkövetett garázdaság büntettét. A közérdekű munkára ítélt férfi ítélete jogerős.